elindult az életmentő üveg elnevezésű gyűjtőakció. A kezdeményezés célja egy defibrillátor beszerzése. Lakossági fórumot tartott Fábián György önkormányzati képviselő. A résztvevők a város 2017-es költségvetéséről is tájékoztatást kaptak. Közgyűlést tartott a Béri Balog Ádám Honvéd Klub. A vezetőség újabb 5 évre kapott megbízást. Az elmúlt évhez hasonlóan idén is a Csongrád Tiszapart Ese nyerte meg a műfüves téli kupát. A döntőben a Bordán győzték le 2-1 arányban. Harmadik alkalommal tartották meg Csongrádon a Mozdulj rá aerobik roadshow-t. Az egészséges táplálkozás is előtérbe került a programon. Köszöntöm nézőinket! Önök a Csongrád Televízió híradóját látják. Elindult az életmentő üveg elnevezésű gyűjtőakció. A kezdeményezés lényege, hogy 100 tonna hulladéküveg összegyűjtésével, majd ennek értékesítésével lehetőség nyílhat egy defibrillátor beszerzésére. Az életmentő eszközt a gyógyfürdőben helyeznék el. Az önkormányzat épülete elé került elhelyezésre az a 3 darab üveggyűjtő konténer, melyben mindenféle üveget lehet elhelyezni. Az életmentő üveggyűjtést 2 ok miatt szervezték, az egyik a szelektív hulladékgyűjtés népszerűsítése, a másik pedig egy defibrillátor vásárlásához szükséges pénz gyűjtése. Az ötlet a Csongrád Víz és Kommunális Kft. Vezetőivel együtt Versegi Lászlóval ötölte ki a város, ötlöttük ki, hogy valamilyen módon jó lenne az öblös üvegnek a gyűjtését megindítani, egy kicsikét érzékenyíteni azzal kapcsolatosan, hogy a szelektív hulladékgyűjtés ezen a területen is nagyon-nagyon fontos, hiszen ezen üvegeknek a szelektív gyűjtése során, ha fogják és újrahasznosítják, az csak annyiban segít, hogy akár a városunknak, akár a Magyarországnak, de mondjuk azt mondjuk a földünknek az öko lábnyomát, amit szoktak mondani, azt egy kicsikét alakítsuk. Én azt gondolom, hogy maga az ötlet nagyon jó, és annak a végcélja, hogy ezen üveggyűjtés során majd egy olyan defibrillátort szeretnénk vásárolni, amely a laikusoknak is használható, és ezt elhelyezzük a csongrádi uszodánál. Ez azt gondolom, hogy utána Csongrád városának is egy nagyon fontos, ezért mindenképpen csatlakozott hozzá Csongrád város önkormányzata, mint ahogy lehetett látni a képviselők is. Nagyon sokan eljöttek és csatlakoztak ehhez a rendezvényhez, és hát az az indítás, hogy éppen a polgármesteri hivatal előtt történt a lerakás, és ugye éppen most itt vagyunk ennek az indításának a központjában. Ez az is jelkép, hogy maga a Csongrád Víz és Kommunális Kft., illetve a Felsőbácskai Hulladék Gazdálkodó Cég és Csongrád város önkormányzat egy összefogással próbálja elindítani ezt az egész folyamatot. Ami legfontosabb, Csongrádért történik valami, és Csongrádról indult. Az életmentő üveggyűjtést 2 tény hívta életre. Az egyik fontos dolog a szelektív hulladékgyűjtés népszerűsítése, illetve az öblös üveggyűjtésnek a népszerűsítése. A másik pedig egy olyan cél, amit az FBNP Nonprofit Kft. És a Csongrádi Víz és Kommunális Kft. Fontosnak tartott, hogy egy olyan támogatást nyújtson Csongrád városának, ami esetlegesen a közjavára is fordítható, és gyakorlatilag így jött az életmentő készüléknek az ötlete, gyakorlatilag az önkormányzattal közösen, Cseri Gábor hathatós segítségével. A város területén, illetve a térségben 6 gyűjtőpont kerül kialakításra, a Bökényi város részben az ABC mellett, az önkormányzat előtt, az uszoda mellett, illetve a Széchenyi utca vonalában, szintén az ABC mellett, illetve a Bokrosi részen gyakorlatilag a játszótér mellett került ilyen edényzetek lerakásra. Önkormányzati képviselők voltak az elsők, akik az otthonról hozott üvegeket dobálhatták a konténerbe, bízva abba, hogy egyre több követőjük lesz a városban. Lakossági fórumot tartott Fábián György önkormányzati képviselő. A résztvevők megfogalmazhatták a körzetet érintő észrevételeiket, javaslataikat, valamint tájékoztatást kaptak a 2017-es költségvetésről és a Zöldváros projektről.
Fábián György tervei szerint több fontos téma megbeszélése áll a napirendi pontok között. A Bökényi Zöld Városrész egy hatalmas projekt, melynek megvalósulására látnak esélyt a városatyák. Terveim szerint polgármester úrral megbeszélve a lakossági fórumot most is azzal kezdenénk, hogy a 2017. évi költségvetésről adna rövid tájékoztatást polgármester úr, amit már egyébként ugye a múlt csütörtökön az önkormányzat képviselőtestülete jóvá is hagyott. Ennek a főbb számai és a Bökényt is érintő fejlesztései, elképzelései az, amit kértem polgármester úrtól, hogy vázoljon föl. Röviden a költségvetésről csak annyit, hogy egy 20 az annál ezeket régutabban ismerő és a képviselőséget kezdetektől fogva művelő képviselőtársaim sem emlékeznek olyan, hogy egy költségvetést egy hangulat fogadtak volna el. Ez megtörtént múlt hét csütörtökön. Ahogy akkor is elmondtam, nem a világ legjobb költségvetése, de most olyan költségvetést tudtuk elfogadni, ami az intézményeinknek működését biztosítja, eszközbeszerzéseket alapul biztosít, nem feltétlenül kell pályázni, és még valami kicsi pénz direkt fejlesztésekre is marad. Ez azért nem olyan őrületes nagy, de tűzoltószerű beavatkozásokat végre el tudunk végezni. Továbbra is mintegy 410 önkormányzati dolgozó, önkormányzathoz tartozó intézmény dolgozójának maradt meg a munkahelyed, és összességében még valószínűleg bővülés is lesz. Másrészt pedig sorra kerül azért mégis a Zöldváros projekt is, bár végleges pecsét még nincs a pályázat a projekt végén, de annyiból azért már lehet erről tájékoztatást adni, hogy a megvalósulását mégis hogyan lehet időzítésre tervezni, remélni. Megvallom őszintén, hogy én reménykedem abban, hogy a 2017. évben ennek a projektnek elég sok eleme meg tud valósulni, annál is inkább, mert sok minden, ami az elmúlt évi lakossági fórumon is felvetődött, azoknak a megoldása ezen a projekten múlik, utcák, járdák felújítása, a közösségi ház létrehozása, a játszóterek, parkok megújulása, ezek nagy mértékben ennek a függvényei, úgyhogy én ebben nagyon-nagyon bíznék. Ezen kívül reménykedem abban, hogy a ma esti lakossági fórumon hasonlóan az elmúlt évihez több felvetés fog elhangzani, olyan dolgokról, amik a napi életünket itt a Bökényben kicsit kiegyensúlyozottabbá, normalizáltabbá tenni, és hát visszatérő problémákat mindig újólag és újólag fel kell hozni. Biztos vagyok benne, hogy most is szóba fog kerülni a kutyatartás, egyrészt a kutyapiszok, másrészt a póráz, harmadrészt, hogy társasházakban hogyan lehet kutyát tartani, hogyan nem. Biztos, hogy fel fog vetődni a közbiztonság helyzete, annál is inkább, mert gyakori jelenség a helytelen parkolás. Itt nem arról van szó, hogy egzecíroztassák az embereket, hanem akinek feladata a közterületfelügyelő, körzeti megbízott, figyelmeztetéseket helyezzék el, hogy nem tehetik azt a fajta parkolás zöld felületen, egyéb olyan helyeken, ami helytelen, mert úgy érzik az emberek, hogy erre nem figyelünk eléggé. Aztán biztos, hogy föl fog vetődni most is az a kérdés, ami hát sajnos évek óta visszatérő probléma, hogy a Bökényben lévő tereknek, közterületeknek a karbantartása, takarítása, nyírása, összegerebézése, a hulladéknak, az alomnak, ez az avarnak, ez problémát okozott már a korábbi évben, és most is tapasztalom, hogy még az összekaparása például az avarnak azért az megtörténik, de az elszállítása már kevésbé, ezekre jobban oda kellene figyelni. Aztán a bicikli közlekedéssel kapcsolatban biztos, hogy újólag felvetődik az, hogy több biciklitároló kellene, intézmények körül nagyobb rendet kellene tartani, ezeket föltételezem, hogy a lakosság fel fogja vetni. És hát minden ilyen apróság, hogy például termálvizet miért nem lehet családi házak fűtésére is használni, esetleg olyan hőfokú hulladék, idézőjelbetett hulladékvizet, ami már máshogy nem hasznosítható, lehet, hogy itt lennének közösségek, családi házas közösségek,
amelyekben ezt tudnák hasznosítani. Ez sokszor felvetődött már, de egyelőre erre megoldás nem látszik. És hát én azt gondolom, hogy minden olyan dolog, ami egyénileg egy-egy részterületén az utcának, a lakókörzetnek valakit is bánt, fölveti, próbálunk erre odafigyelni, és én a magam részéről mindig azt szoktam elmondani, hogy ha nekem jeleznek, én ezeket a problémákat igyekszem továbbvinni, forszírozni, rendszeresen interpellálok a képviselőtestületi üléseken, és mindazt, amit fölvetnek, azt igyekszem úgy tolmácsolni, hogy annak legyen foganatja is. Március 1-i hatállyal visszavonták a látogatási tilalmat a Csongrád megyei fekvőbeteg ellátó egységekben. Az elmúlt napokban a figyelő szolgálatba bevont lakosság alig 1%-a, azaz 87 beteg fordult orvoshoz influenza-szerű tünetekkel a megyében. Ez 36,5%-kal kevesebb a korábbi időszakhoz képest. A megbetegedések aránya Csongrád megye minden járásában a járvány küszöb alá csökkent. Közgyűlést tartott a Béri Balog Ádám Honvéd Klub, melyen értékelték az elmúlt év eredményeit. Döntöttek a vezetőség személyi összetételéről is, Ágoston Imre újabb 5 évig töltheti be az elnöki tisztséget. A Béri Balog Ádám Honvéd Klub életében meghatározó taggyűlést tudnak maguk mögött, az 5 éves ciklusa járt le a vezetőségnek, de ezen a taggyűlésen értékelték az elmúlt fél évtizedet is. Részletesebben a 2016-os évről fogok szólni, a többi 4 évről csak úgy nagy vonalakban a fontosabb eseményekről. Ilyenkor gyakorlatilag számot adunk a 5 év ebben végzett munkáról, a tagság létszámáról, hát nálunk, hogy úgy mondjam, eléggé állandó 40-45 fő között van a tagság. Beszélünk a gazdálkodásról, milyen pénzeket, szponzorok segítségével, hogy tudunk hozzájutni, illetve pályázatok segítségével, hogy tudjuk a pénzeinket megvalósítani, illetve terveinket megvalósítani. Mindig pénzfüggvény, ugye gyakorlatilag klubhelyiségünk is bérleti helyiség, tehát azért is fizetni kell rendezvényeket, amit tartunk, nagyobb rendezvények itt a jelenleg is, bérleti díjat kell fizetni, de azért a 2016-os évnek volt egy fő mozzanata, az pedig augusztus 18-án tartottuk a klub fennállásának 45. évfordulóját. Ez egy különleges esemény volt, a Magyar Királyba tudtuk megtartani a polgármester úr segítségével. Ahogy korábban már beszámoltunk híradónkban, a jubileumi összejövetelére a Honvéd Klub ajándékul kapott egy zászlót Bedő Tamást polgármestertől. És a klubunk zászlót is kapott ebből az alkalomból, mivel az alakulatnak a két zászlaját 12 éven keresztül őriztük, de a Honvédség felső vezetése úgy döntött, hogy bérleti vagy biztosítási díjat kell a zászlóra kötni. Ez a két zászló esetében éves viszonylatban 60 000 forint lett volna, ezt nem tudtuk vállalni, így leadtuk a zászlót a Hadtörténeti Múzeumban. Ott a legjobb tudomásom szerint pincébe került, tehát az enyészeté lesz, de nem maradhatott nálunk, és mi készültünk a 45-ös évfordulóra zászló nélkül. Így ezt a problémát észrevette a polgármester úr, és zászlót adományozott a klubunk részére. Ezt a zászlót büszkén őrizzük, és örültünk neki, hogy ilyen alkalommal 150 fős közönség előtt, annyi volt a meghívott, kaptuk a zászlót, és így megrendezhettük a 45-ös évfordulón. Tehát ebbe az évben is most a beszámoló közgyűlésen a 4, illetve 5 évet értékeljük, főleg 2016-ot, meg meghatározzuk a 2017 évi eseményeket.
Az elmúlt évhez hasonlóan idén is a Csongrád Tiszapart Ese nyerte meg a műfüves téli kupát. A döntőben a Bordány győzték le 2-1 arányban. A téli kupa több mérkőzését a tavaly átadott csongrádi műfüves pályán rendezték, a labdarúgó szövetség többek között ezzel ismerte el a klub vezetőségének munkáját. Szombaton már a megye egyes bajnokság küzdelmei is folytatódnak. A listavezető Tiszapart Ese a jelenleg második Makó ellenlép pályára idegenben. A klub téli felkészülését a rendkívüli hideg téli időjárás megnehezítette, de a vezetőség bízik a jó szereplésben. A klub Nagy Attilát igazolta le a Tiszakécskétől, Vellai Áron pedig távozott a csapatból. Harmadik alkalommal tartották meg Csongrádon a Mozdulj rá aerobik roadshow-t a Batsányi János gimnázium kollégiumi épületében. Többek között alakformáló aerobikkal és kardio aerobikkal várták a szervezők az érdeklődőket. Idén is fellépett Canik Balázs, Magyarország egyik legismertebb fitness edzője. A mozgás mellett az egészséges táplálkozás fontosságára is felhívták a résztvevők figyelmét. Elindult az életmentő üveg elnevezésű gyűjtőakció. A kezdeményezés célja egy defibrillátor beszerzése. Lakossági fórumot tartott Fábián György önkormányzati képviselő. A résztvevők a város 2017-es költségvetéséről is tájékoztatást kaptak. Közgyűlést tartott a Béri Balog Ádám Honvéd Klub. A vezetőség újabb 5 évre kapott megbízást. Az elmúlt évhez hasonlóan idén is a Csongrád Tiszapart Ese nyerte meg a műfüves téli kupát. A döntőben a Bordán győzték le 2-1 arányban. Harmadik alkalommal tartották meg Csongrádon a Mozdulj rá aerobik roadshow-t. Az egészséges táplálkozás is előtérbe került a programon. Új híradóval legközelebb hétfőn 19 órakor várjuk Önöket. Adásainkat megtekinthetik honlapunkon a www.csongradtv.hu weboldalon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!